Üdvözlöm Önöket! Szeretnék bemutatkozni. Én Gajdics Erika vagyok, és a 13. kerületi Eötvös József általános iskolában tanítok másodikos és harmadikos gyerekeket. Csak egy pár percet kérek Önöktől, hogy figyeljenek rám, mert amit most én szeretnék Önöknek bemutatni, azt gondolom, hogy egyedülálló. Ennek a programnak a neve az, hogy Amakids. 2014 óta létezik, és jelenleg 33 országban már sikeresen működik. A mi országunkban 3 éve működik, különböző helyeken, és hál' Istennek az én iskolámban már ott van. Most én szeretném az Önök iskolájába is eljuttatni, és az Önök gyerekeihez is. És hogy miért? Mielőtt bemutatnám, felteszek egy kérdést. Ki ne szeretné, hogy a gyermekének a felfogó képessége, a memóriája, a feladat megértő képessége, az értelmező képessége, a pontossága, a gyorsasága és a kreativitása is fejlődjön? Bizony, bizony. Képzeljék el, hogy ez a program ezt garantálja Önöknek. Vagyis hát nem Önöknek, hanem az Önök gyermekeinek. Akik ezekre a foglalkozásokra eljárnak, szenzációs fejlődésen és átalakuláson mennek át. Az Amakids a matematikát hívja segítségül, és hogy miért a matematikát? Hát azért, mert az mérhető. Azon keresztül lehet legjobban mérni, hogy a gyerekek mennyit is fejlődnek napról napra, hétről hétre. Ehhez az Abacuszt használjuk, és egy szenzációs programot, amit a gyerekek elérnek laptopon, számítógépen, okostelefonon, tableten, és mivel nagyszerűen ki van fejlesztve ez a program, offline módban is üzemel, tehát akinek nincs internete, az is tudja használni. Ami a nagyszerűsége ennek a programnak az, hogy a játékra épül, a gyerekek játékosságára. És ezért nem is tanulásnak fogják fel a gyerekek, hanem egy nagyszerű játéknak. Ráadásul szülői felügyelettel minden nap 15-20 percet játszhatnak egy okos eszközzel. Persze ők azt nem tudják, hogy kőkeményen tanulnak, mert hogy játszanak. Mi ez csak annyit kérünk, hogy aki erre a foglalkozásra beiratkozik, az garantálja nekünk, hogy minden foglalkozáson ott tud lenni a gyermeke. Persze, hát betegség meg ilyen az azért megérthető. És minden nap 15-20 percet engedik a gyerekeket játszani ezzel a programmal. És hogy mit tudok ígérni? Elmondom. Első hónap végén Önök azt fogják észrevenni, hogy a gyermekük a házi feladat megírására szánt időt lefelezi. Elkezd gyorsulni a feladat megoldó, megértő képessége. A második hónap végén azt fogják észrevenni, hogy a gyerek egyre jobban számol, egyre jobban javulnak a jegyei, és képzeljék el, nem csak matematikából, hanem az összes tantárgyból, hisz nem csak a matematikai tudásukat fejlesztjük a gyerekeknek, hanem az agyukat, a jobb és a bal agyféltekéjüket. És hogy? Az Abacusszal történő számolást folyamatosan, párhuzamosan áttesszük gondolati síkra. És a gyerekek kép formájában is megtanulnak számolni. Tehát amire elérünk a 3. hónap végére, addigra a gyerekek megértik, felfogják a számokat, az összeadás kivonást a bal agyféltekéjükkel, átteszik a jobb agyféltekéjükre be, ott megjelenik képformájában, megjelenik az eredmény, visszacsatolódik a bal agyféltekére, és kimondják a megoldást. Ha megnézik az e-mailemben azt a 2 videót, akkor azt gondolom, hogy maximálisan meg fogja Önöket győzni ez a 2 videó. Az Ákos második osztályos, és szavalja az anyám tyúkját, és közben a kompjúteren felvillanó összeadás kivonásokat ő fejbe számolja, miközben szaval.
És azt hiszem, hogy a második verszak végére, amikor a Maximus kéri, hogy na, mennyi az eredmény, a gyerek pontosan beírja a komputerbe, hogy mennyi. És akkor azt még nem is mondtam, hogy a figyelemmegosztó képesség is rendkívüli módon javul a gyerekeknek. Amit mondtam, mi csak 2 dolgot kérünk. Egy, hogyha beíratják a gyermekeket, tényleg járjanak, és a másik, hogy engedjék őket minden nap játszani 15-20 percet. És a 3. hónap végére tudják, hogy mi fog elkövetkezni? Hogy a gyerek kihívja a családot fejszámoló versenyre, és mit gondolnak, ki fog győzni? Ő. Én azt kérem önöktől, hogy ha meggyőztem önöket, akkor jöjjenek el a bemutató foglalkozásunkra, hogy saját szemükkel lássák, hogy milyen élvezetesek az óráink, és hogy nem tanulás, hanem játék, és mégis hatalmas nagy fejlődést garantálunk a gyerekek számára, és utána pedig szeretettel várjuk őket a foglalkozásainkra. Köszönöm szépen a figyelmüket, és várom önöket a bemutató óránkon. Viszontlátásra!